Volt egyszer, réges-régen egy sziget, ahol az emberi érzések és tulajdonságok éltek. A vidámság, a bánat, a tudás, a gazdagság, és még sok más, így a szeretet is. Egy napon az érzések tudomására jutott, hogy a sziget elsüllyed, ezért nekik el kell hajózniuk a világba. Valamennyien előkészítették hajóikat, és elhagyták a szigetet. Egyedül a szeretet akart az utolsó pillanatig maradni. Mielőtt a sziget teljesen elsüllyedt volna, a szeretet elkezdett segítségért imádkozni. Ekkor a gazdagság egy gyönyörű hajón úszott el mellette. Gazdagság, el tudnál vinni magaddal? Nem tudlak. A hajómon sok aranyat, ezüstöt viszek, itt nincsen már hely a számodra. Ezután a büszkeség közeledett egy csodaszép hajóval a szeretet felé, így őt is kérlelni kezdte. Büszkeség, kérlek, el tudnál vinni engem is? Nem, szeretet, nem tudlak elvinni. A hajómon minden tökéletes, s te esetleg árthatnál ennek. Így hát a szeretet nagyot sóhajtott, s akkor meglátta a bánatot, így őt is megkérte. Bánat, kérlek, vigyél magaddal. Ó, szeretet, ha tudnád, én mennyire szomorú vagyok, s most egyedül kell maradnom a hajómon. A szeretet lemondóan elfordult, s ekkor megpillantotta a vidámságot közeledni. Odaszaladt hát ismét a parthoz, és kiabálva kérlelni kezdte. De a vidámság gyorsan elhajózott a szeretet mellett, mert annyira elégedett, és olyan boldog volt, hogy észre sem vette a szeretetet, meg sem hallotta a kérését. A szeretet teljesen magára maradt, és ekkor hirtelen megszólalt egy hang. Gyere, szeretet, majd én elviszlek magammal. És a szeretet látta, hogy egy öreg ember szólt hozzá. Annyira hálás, és olyan boldog lett, hogy elfelejtette megkérdezni az öreg ember nevét. A szeretet úgy érezte, sokkal tartozik neki, ezért felkereste a tudást, és kíváncsian kérdezte meg tőle. Tudás, meg tudod mondani, hogy ki segített nekem? Az idő volt. Az idő. Vajon miért segített rajtam az idő? Mert csak az idő érti meg, hogy milyen fontos lesz a világban, az emberek életében a szeretet. Jelent oly sok
egy piros kis autó. Látod a szeretet ünnepét, ha minden hó felé, mese szép itt a karácsony, ez nem zord hideg tél. A szeretet ünnepét, csak azt kívánom, minden szívén. Sok színes ajándék, mit kaphatunk? Mindennél fontosabb, hogy így együtt vagyunk. A szeretet ünnepén, ha minden hó egy csillag fent az égen megáll, nem megy tovább. Isten elküldte hozzánk megváltó fiát. Kedves angyalkám, nagyon szépen kérlek, hogy hozzál nekem karácsonyfát és cukrot. És azokról is gondoskodjál, akik árvák és szegények, és akiknek nincs se anyjuk, se apjuk. Angyalka, szépen kérlek, hozzál nekem egy nagy kabátot és egy pár bakancsot. Mert jön a tél, és nincs bőle járnom az iskolába. Köszönöm előre is az ajándékokat. Drága jó Jézuskám, nagy kéréssel fordulok hozzá, hogyha megérdemlem, akkor nagyon szépen kérlek, adj nekem és szüleimnek, testvéreimnek egészséget. Édes angyalka, hozzál anyukának egy meleg ruhát, mert sír, és egy cipőt. És nekem egy kabátot, és egy tábla csokoládét, mert azt úgy szeretem, és itt nincs. Drága jó Jézuska, te, aki meglátogatsz minden jó gyermeket, ne feledkezzél meg rólam sem. Adj jó egészséget a szüleimnek és testvéreimnek, és még kérek szépen egy babát, meséskönyvet, kocsit, cukrot és a szegényeknek ruhát. Egy csillag fent az égen, megáll, nem megy tovább. Isten elküldte hozzánk megváltó fiát. Most nézd, mennyi gyertya vakító lánk ég. Imára kulcsot kézzel várjuk a szent estét. Hol a hó és hófehér már az egész világ, ablakunk a reggelre, nyíl ott a égvirág. Délcsép kész, te ágak között, dudorálsz a szél, a legszebb ünnep közeleg, újra itt a tél. Karácsony éjjel él, a fenyőfák alatt, mindenki békésen bontja a csomagokat. Szíved mélyéből áradó őszinte szeretetet. Say it.
Jánoska most 6 éves. Ilyen tájt minden évben meglátogatom őt. Annak előtte, ezen az estén, izgatott örömmel várta az angyalt, ki a havas bokrok között belrepült a szobába, és letett az asztalra egy kis vonatot, hajót, mackót. Régi kedves ünnepek, mikor még a kandallóban rózsaszínű parázs égett. Minden karácsonynak megvolt a maga meglepetése, az idejének is. Egy héttel ezelőtt félrehívták szülei, megsimogatták homlokát, és ezt mondták. Nézd, fiacskám, te már nagy vagy, neked nem kell játék. Cipő kellene, mert ami van, az lyukas. Kesztyű kellene, hogy ne fázzon a kis kezed, mikor reggel iskolába mész. Szegény apának és anyának azonban nincsen pénze. Ugye nem sírsz, hogy a karácsonyra eladjuk a játékaidat? A sinen járó kisvonatot, a hajót, a mackót. Hiszen úgysem játszol már velük. Jánoska nagyon jó fiú, szót se szólt. Kikereste a ládikájából a vonatot, a hajót, meg a mackót, és odaadta a szüleinek, akik elvitték a játékosboltba. A játékokat kitették a kirakatba, föléjük cédulát akasztottak, ezzel a felirattal: eladó. Néha, mikor elmentek a játékosbolt mellett, Jánoska megállt előttük, hosszasan nézegette. Egy napon nem látta többi a játékait, üres volt a kirakat, valamilyen szülő megvette őket fiának, kinek nem kell meleg cipő és meleg kesztyű. Ekkor úgy érezte, hogy meglopták. Zavartan énekelni kezdett, és énekelt hazáig, hogy ne hallja gondolatait. Ma reggel elmentem hozzá. Új cipője és új kesztyűje volt, de szomorúan gubbasztott egy széken a hideg szobában. Mit hozott az angyal? Ezt hozta. És mutatta új cipőjét, meg az új kesztyűjét nagyon csüggetten. Emlékszem erre az érzésre a gyerekkoromból. Oda mentem a kisfiúhoz, lehajoltam hozzá, átöleltem és a fülébe súgtam. Nézd, ezt a csomagot az én angyalkám hozta neked. A kisfiú kibontotta az ajándékot, szeme megtelt ragyogással, arcára mosoly szökkent, mikor meglátta régi kedves játékait. Köszönöm, most újból kisgyermek.
karácsonyra készülünk mind. Gyertyák égnek, advent szerint. Negyedik gyertyaig csonkig, jászolba Jézus érkezik. Szent karácsonynak éjjelén a szeretet hozzád is elér. Bármilyen kőből van szíved, a csend lelkedben megremeg. Jöjjön hát el szent karácsony! Emberek, felkészüljetek! Megtisztulva a lelketekben, legyetek újra gyermekek! Ártatlan legyen a szívetek! Istenem, jó most veled megpihenni, jóságoddal melegedni, kinkeservet elfeledni, igazán embernek lenni, a világot kedvelni, ünnepelve elé menni, gyűlöletet eltemetni, Istent és az embert szeretni. Harang csendül, ének zendül, messze zsong a hálaének. Az én kedves kis falumban, karácsonykor, magába száll minden lélek. Minden ember szeretettel borul földre imádkozni. Az én kedves kis falumban, a messiás boldogságot szokott hozni. A templomba hosszú sorba indulnak el ifjak, vének. Az én kedves kis falumban hálát adnak a magasság istenének. Mintha itt lenn, a nagy Isten szent kegyelme súgna, szállna, az én kedves kis falumban, minden szívben csak szeretet lakik máma. Bántja a lelkem a nagyváros durva zaja, de jó volna ünnepelni odahaza. De jó volna tiszta szívből, úgy mint régen, fohászkodni. De jó volna megnyugodni. De jó volna mindent elfeledni. De jó volna játszatozó gyermek lenni, igaz hittel, gyermek szívvel, a világgal kibékülni, szeretetben üdvözölni. Ha ez a szép rege igaz hitté válna, ó, de nagy boldogság szállna a világra. Ez a gyarló ember lenne újra, talizmánja lenne a szomorú útra. Golgota nem volna ez a földi élet, egy erő hatná át a nagy mindenséget. Nem volna más vallás,
nem volna csak ennyi, imádni az Istent, és egymást szeretni. Karácsonyi rege, ha valóra válna, igazi boldogság szállna a világra. Mindenütt a nagyvilágon örüljenek az emberek. Harangok tiszta zengő hangja kísérjen minden éneket. Csituljon el szíved haragja, s várjuk a legszebb ünnepet. Örvendezzél, derékvilág! Hangozzatok, jámbor legendák, zsolozsmák, bibliák, imák! Kicsi gyertyák, lobogjatok föl, bóduljunk tömjénnek szagán! Szép dolog ez! Így kell csinálni minden karácsony éjszakán! Karácsony ünnepén mindenhol gyertya ég,
békesség jelképe a gyertyalány. Minden nap gyújtsatok gyertyákat, emberek, égjen a békeláng mindenhol már. Halvány kis gyertyalák, hol van a kék madár? Mindenki várja őt, miért nem jön már? Sok még a gyűlölet, ésség és szenvedés. Mikor lesz vége már, kis gyertyalán? Fenyőfa, sok cukor, ajándék mindenhol, de az én szívemben nincs nyugalom. Ki mondja meg nekem, hogy éljek, s mit tegyek, hogy karácsony ünnepén boldog legyek? Ki mondja meg nekem, hogy éljek, s mit tegyek, hogy karácsony ünnepén boldog legyek?